Sziasztok! Köszöntelek benneteket a Photoshop CS5 bemutatójának első részében. Ebben a részben néhány beállítást tekintenék át, amely fontos lenne majd, hogy a munkánkban az hatékonyan képviselje magát. Ezeket a beállításokat a szerkesztés, preferenciák általános fül alatt találjátok, vagy majd később a billentyű kombinációkra is mindig kitérek, jelen esetben ez a Ctrl-K billentyűt jelenti. Kattintsunk rá. Van néhány alapértelmezett beállítás, ezeket nem is célszerű elállítani, csak néhány olyan dologra térnék ki, amely esetleg könnyebbé teszi a munkát. Például azok, akik görgősegeret használnak, beállíthatják azt, hogy a kicsinyítés-nagyítás az a görgő segítségével történjen meg. A többi beállítás természetesen maradhat ebbe a formába. Rátérnék a teljesítmény fül alatt található három panelre. Az első a memória használatra kérdez rá. Az első sorban látható, hogy az elérhető memóriát mutatja a program, és ennek függvényében egy ideális tartományt kínál fel. Nem célszerű ezen a tartományon nagyon túlmenni, illetve alá sem. A túl azért nem, mert akkor ne a teljes memóriát használja a Photoshop, ha meg túl kevés, akkor meg ez a munka rovására és hatékonyságára menne. Az ideális tartománynak a felső határa ez tökéletesen megfelel. A jobb oldali panel az előzményre, illetve a visszavonások számára kérdez rá. Itt az alapértelmezett ez a 30-as szám, ez az előzmény panelben, amikor megnyitunk egy képet és dolgozunk vele, akkor sorra veszi a program, hogy mi is az, amit ezen a képen elvégeztünk, és ezekre a számát, hogy hány lépést engedjünk visszavonni, ezt állíthatjuk be. Ez nagyon magasra sem célszerű, ugyanis akkor nagyon sok memóriát használ. Másrészt a Photoshop egy ideiglenes fájlba menti el a munkafolyamatot, amely szintén ennek hatására jócskán megnőhet a mérete. A harmadik panel az az, hogy melyik is legyen az a Winchester vagy partíció, amit a program használ ahhoz, hogy a képünket úgymond ideiglenesen elmentse. Ez célszerű, hogy ne az a meghajtó vagy partíció legyen, amin az operációs rendszerünk, valamint a Photoshop van telepítve, hanem egy másik független partíció, vagy külső Winchester esetén az is beállítható. Rátérnék a kurzorok beállítási lehetőségére. Ez csak azt kívánja bemutatni, hogy a javító ecsetünk, az ecsetünk, a klónozó, vagy az előzmény ecsetünk, vagy a radírunknak a mérete, illetve a megjelenítése, ez hogyan is nézzen ki. A standard mód az nem igazán reprezentatív arra vonatkozóan, hogy milyen típusú vagy stílusú ecsetet is használjunk, ezért célszerű beállítani a teljes méretű ecsetet. Ez akkor is segít, hogyha majd lágyperemű ecsetet használunk, akkor látható, hogy mi is ennek a teljes mérete. Illetve majd az ecsetnek az előnézete, hogy ez milyen színű legyen, ez tetszés szerint változtatható. Egységek és vonalzók, itt beállítható, hogy milyen mértékegységeket, illetve egységeket használjunk, centiméter, pont, milliméter, kinek mi az ideális, illetve milyen rendszerben dolgozik, illetve ha nyomtatót használunk, akkor beállíthatjuk annak, hogy milyen felbontást is képes. Ez pixel per inchbe adja meg a program. A nyomtatók nagy többsége ezt a felbontást képes, illetve vannak már jobbak, amelyek akár a 600 pont per inch felbontást is képesek. Ugye a pixel per inch az azt jelenti, hogy hány pontunk van egy incsen, ami 2,54 cm. A monitor felbontása általában ez a 72 pixel per inch, vagy szokták úgy is mondani, hogy dpi, tehát hogy pont dot per inch. A következő fül, amire még kitérnék, az pedig a betűtípus. Alapértelmezettként itt a médium van megadva, itt ez csak annyit jelent, hogy amikor majd a betűtípusokat használjuk, itt ebbe a főrészbe látni fogunk egy panelt, ami a betűnek a nevét írja ki a saját betűtípusával. Itt célszerű ezt esetleg egy nagyobb előnézeti képre váltani, hogy jobban tudjuk megfigyelni, hogy mi az egyes betűtípusok között a különbség. Ezek azok a dolgok, amelyre ki szerettem volna térni. Ezeket a beállításokat az OK gomb lenyomásával érvényesíteni tudjuk, illetve a Photoshopnak az újraindításával ezek érvénybe is fognak lépni, úgyhogy ezt tegyük meg, és aztán kezdhetjük is a második leckét.